Atyi angyal, Úr Jézus elébe. Belenéz a jó megváltó szeretné szemébe. Lehajol a nagy király, hogy könnyítsen a dolgát. Megkérdezi nyájas szóval, mi baj, kicsi szolgám? Jó-e, szépe itt az égbe, hova szíved vágyott? Ó, köszönöm, Uram Jézus, ezt a boldogságot. Nem betegszik a sorsommal, még a királyé sem. Mégis, Uram Jézus, volna egy kérésem. Éjségnek és fájdalomnak én színét se látom. Ha nem tudod, lenne földön van egy kis barátom. Tudod, az a Vili, aki rólad beszél nekem, mikor ott a fehér ágyban feküdtem betegen. Uram Jézus, azt a lényt áld meg nagyon, kérlek, add, hogy hozzád hű maradjon. Minden rosszon védj meg. Te adj neki meleg ruhát, kenyeret, ha éhes. Te segítsd őt napról napra közelebb az éhez. Mosolyog a jó megváltó, tudom, meghallgatja. Meg is simogatja. Kiterjeszti mentő kezét, fölé járva, hagyjuson el ő is egyszer fényes mennyországba. Túlmezei Erzsébet, most. Most minden út te benned összefut. Most minden cél te benned összejön. Az egész világ körötted forog, s te a nagy mindenséget vezérlő erőben igazgatod. Igazgass engem is. Hadd legyek egy parányi csillagod, melynek fényét észre sem venni, de melynek fényed te feléd ragyog. Igazgass engem is. Arra megyek, amerre akarod. Hadd legyek egy parányi csillagod. És hogyha jő az est, ha feketére fest mindent az éjszaka, hadd legyek én is az ének virágító csillaga, és sok ezred magammal teremtsek ragyogást, te rólad ragyogást. Uram, ki a világot vezérlő erővel igazgatod, igazgass engem is, hadd legyek.